vannak olyanok, hogy rang, és azt majd még... Figyelj, nekem a legmagasabb rangot ad, mert én lenyúlom az összes pénzt. Nézd, tudok ilyet? Meg mész a faszomba. Engedjél csak ki fele a kurva életbe. Na jó, elmész te a gyíkba. Komolyan. Hogy lehetsz jön, hogy Ne. bebörtönzöl? Hozom a seprűt, az agyonváglak. Szia Balix! Hali! Halihó. Szia Hello. barack! Olyasmit állíts be, hogy hogy ne legyen... Az Bim! Na. Bim! Na, Balix, ide figyelj, azért ez nem így működik, jó? De ezt el lehet felejteni, úgy bebörtönözlek. Ímen Lesz-e? cücsi. Ímen cücsi. Amúgy el is lehet valahol nevezni ezt a szart. Mi legyen a neve? Retard Market. Az egy jó név szerintem. Jó ötlet. Csak mondom. Na, ezeket a csapkodásokat most már álljunk le, Ja, szerintem is, mert itt szerintem is. itt kalapácsok. De nem, kár, hogy nem lehet használni a kalapácst. Srácok, nem, itt a Nimbus 2000-es. Ide van kiállítva. Nála lesz a kalapács, aki nem dolgozik, agyonverem. Dick Burton. Az mi? Kinek a kérdése volt, hogy mi a börtön? Enyém. Lava miatt. Tudjátok mit? Mindenkit berakunk a börtönbe. Na, Így. Norbi, elmész te a... Tudod hova? Klikkert használják. A Retard Market, ez ki adta ezt a nevet? Én. Norbi. Igen, Norbi. Tudom. A Tesco-s munkások, hogy egy ruhába. Pontosan. Jóska Pistesz, te vagy barack. Igen. Jaj. Jó, oké, jó. Szuper, szuper. Mi Jóska ez? Pista, ez jó. Itum idzi. Mi? Olvassátok el. Gyertek hátra. Mennyi füvet szívtatok, ember? Börtön. Ahhoz nem nézd meg, mi ez a piros. Tu. Nem tudom, ez Szarja. micsoda, szerintem te oda szartál, vagy ide firkáltad, vagy mi a Micsoda? Mária? Nézzétek meg, hát a Barix 2 ide fosott. Ez nem én. Igen, ő volt. Nem, igen, ide igen. firkált. Ide firkált a Igen. Barix 2. Igen, Hát most igen. komolyan, és te takarítatod föl, gyerünk. Seprűvel, gyerünk. De... Na, a titánok harca. A titánok harca, úristen. A végső leszámolás. A szitek bosszúja. Mi ez a... Amúgy mi ez a menedzser tábla? Ezt te tudod kezelni, barack? Mhm. Ez mi? Senki... Lehet. Megyek repózni. Én a néniket akarom megnézni, hogy loptak-e vagy sem. Én vagyok a Balix 2. Te vagy a Balix 2, mert nem tudom a nevedet, úgyhogy sajnálom. Lavromiak vagyok. Hát az túl bonyolult, nekem Balix 2 sokkal. Jó, akkor Máté. A Balix 2. Jó, értettem. Jó, köszönöm. Értettem főleg. Köszönöm. Ha ezt a gombot megnyomom, mi történik? De nem bírom megnyomni. Ezt a gombot csak a menedzser tudja megnyomni. Menedzser! Nyomja meg! Amúgy a multistream az most nem megy. Mert? Rájöttem, hogy baszakodni kell picit a beállításokkal, úgyhogy kénytelen leszek holnapra halasztani a Szegény multistreamet. Patrik. Baszakodnia kell a beállításokkal, amit megint én csinálhatok majd meg. Nem, ezt csak én tudom megcsinálni. Lesz még repó ma? Őszintén. Halványilag gőzöm sincs, de jó egy kis frissítés egyébként. Mert már szerintem leégett a fél agyszerkezetem. Sok repótól. Cicu, nehogy meglökd a kezemet, légy. Ki? Macskám. Jó, macska. Az már látszik, hogy nem Magyarországban nincsen politikai reklám. Na, hé, Bali, jó, figyelj, azért, jó, a Fidesz támogat. Nem, Igen, néni. amúgy tényleg. Amúgy jó a ruhája, virágos. Pár Balix, ismerősömnek is Balix. ajánlom. Na, vissza. Jó napot, néni. Ja. Na. Így, a Norbi, jó, bazd meg, benézted, új. De ne zárjátok már be! Igen, Norbi. Jó, Bálint hajrá. Ja, most kasszában. nyitottam ki. Én nyitottam ki. Itt valaki hazudik. Tehát itt Norbi. valaki biztos, hogy hazudik, és rákenő a Norbira. A kurva élet, bassza meg, hogy beáll elém ez a kopaszhajú kis sárvérű kis nyomorék. Hogy mennél szabadságra Bora-Borára, azt mennél naptály nélkül, te köcsög. Átvizsgálás utolsó, hogy végeztél, mész ki a boltból a Tesco-ba, és van egy biztonságőr, aki seprül agyonverő volt végén. Tuti, nem loptál? Ja, biztos? Azért megnézzük, kiporoljuk belőled a picsába. Földről amúgy összeszedétek a izét, amit kivertek az emberekből? Kártyával mersz fizetni? 2025-ben már kifizet készpénzzel. Én. Meg én. Meg Én. Na, tessék, ennyi volt. Csak módszer. KP van nálad, akkor mi mással fizetni? Ennyi. Jogos. Azt nem veheti el tőled senki. Mikor be is Dehogy esik is a nem. forint.
Na, meg kicsoda? Lölő. Ennyiszer lopták a boltban. Egyszer! Balix Azt is- 2. Mi volt ez az egyszerű lopás? Azt is gyűjtöttem belőle. van. Amiatt is nekem Alex kellett 2 szólni. volt. Amiatt is a barack szólt, hallottátok? Jelentést az Balix holnapra az 2 asztalomon volt. legyen ott, meg kirúgok mindenkit. Macska gyökér, mivel benne van a macska szó, ezért már a duplája lesz. Szerintetek Chris Advice vissza fog valaha térni? Nem. Parack? Hát, remélem. Amúgy vannak róla infók, hogy valamit nagyon tervez a csávó. Lidl plusz kártyája esetleg van, Lidl nincsen. Lidl plusz kár- Elvitték őt is az ufók, mint Patakit. Balix 2 te követsz engem? Én követni? Igen, persze, teljes mértékben. Hol? Twitchen. Igen? Igen. És milyen névem? Hagyjam. Mennyi? Azt nyomj meg nagyon gyorsan azt a követő gombot, mert agyon váglak. Töltöm a Twitch-et. Micsoda? Semmi. Le kell töltnöm a Twitch-et. Régen néztem Twitch-et. Hát most már nézned kell, mi itt vagyok én. Sajnálom. Azzal volt a baj, hanem amikor aludnod kéne, de nem tudsz, és megmúlsz minden közösségi oldalat, rátérsz a Twitch-re, minden másodikban valami nő tejet öntött valahova. Jó, és szerinted ezt én csinálom, vagy mi? Ó, nem, te Na hát biztos jó akkor... vagy. Na hát akkor már miről beszélgetünk? Ha megint reklamálnak, hogy valami nincs. Jó, reklamáljanak, nem érdekel. Repóban nem reklamálnak. Pexna, amúgy te Igen? Tiszántúlon vagy Dunántúlon laksz? Vidéken lakok. NPC kioldott blokk. Hirdetőtáblát teszünk ide? Szökőkút kell mindenki. Ne. Bambusz. De ne azokat nézegessétek, menjetek árazni. Dick, hallod, legyen már ilyen. És akkor becsipog a kapu. Állja meg, becsipogott a kapu. Becsipogott Ha? a... Kurva turisták, the door is chip-chirip. És ha valaki lopott, ez mi? ATM? Minek? Én ezzel akarok menni, egy ilyet muszáj vennünk. Mennyibe kerül? 9500 pont van rá pénzünk. De nem, de az $980. Vagy... Ki az anyám tette ide ezt a világító gyökeret? Ez olyan, mint a Fox Post, az is ilyen. Ez mi? Ez ilyen diszkógömdi. Utcai lámpát berak. Nem. Központi árgépezési gép. Ez kell. Sírkő A, sírkő B. Mi ez? Mi az? Ilyen kell nekünk. Ilyen fényes szorvas. Az, tudok lerakni oszlopokat, szupermarket oszlop, hova rakja? Ide? Sehova. Közepére? Na, vegyünk fel ide. Nem veszünk föl hitelt, nem. Ja, hogy én le voltam googolva. Jó. Be fog állni az ujjam. Mi panaszkodik mindenki? Be fog állni az ujjam, repózni szeretnék. Mikor lesz, mit csinálunk, mikor van feltöltve? Készen vagyok, mennyi van még? Nagyon drága. Eltörik az Kakilni ujjam, kell, lesüppad az Patrik. ujjam. Nagyba csőbe vásárolsz, és annyit látsz, hogy a vevő az ott áll az arcodba, és nézd, mit veszel. A vevő áll az arcodba? Mármint ott dolgozom. Na jó, hol van a szökőkút? Vehetek ide egy ilyen szellemet? Nem. De tök Gyere. menő néz ki. Tényleg, mint Nem. mint a gyerekek a boltban. Ezt megvehetem! Ezt megvehetem! Várjál, kávéfőzőt Istenem. az kell viszont De, nekünk, de mert hogy minek? én... Hova öntöd a kávéfűzőt? A szemedbe? Hova öntöd? Hova? Nem A bírom ki. fejedbe? Kapok egy smiley-t, az nekem kő. Hogyha te a kávéfőzőt öntöd a fejedbe, nem a kávét. Várjál, van itt egy hűtő is. Balix, Kávégép, a moha megesz belőle, érted? tárcgép, biliárd, tehát az így De az nem, út közepére. hova biliárd, azt a homlokodra fog, mit a biliárdgolyókat így tik. Istenem. Árkád, űrháború, Kincses sziget, Nagyara, szimulátor, hóember, nyáron kell, ez mozdony! Így beleülnék, és Nem. akkor Ne vegyünk fel, gyerekek, leizzasztatok, baszki. Vegyünk föl kölcsön, játszunk repót, kell, Mennyi kölcsön? Mennyit lehet? Mennyi a max? krematórium Nem. kell, óvoda kell, röplabdapálya kell, dartspál kell. Vegyél fel 10k-t 2 napra, és akkor 2 nap alatt visszafizetjük. Lop. Hát üssed! Ütössétek már le! Ezért fizetünk téged, Balix, te állat, azt nem ütöd agyon? Ti? Zedbe ki. Na, álljál le te, porszívó képű. Istenem, hirtelen leraktam pár karácsonyfát, sorry. De mindjárt én hirtelen leteszek a fejedre 4 karácsonyfát, azt ráhúzom a füledre. Véletlenül 4-et letenni, hát hülye vagy. Klippek Az lesznek. meg, mi a tökön fosott ide a plac közepére? Oda rakott
egy plazma tévét. Plazma tévét nehogy állítsam, olyan plazmát húzok a fejedbe, hogy... Ott van a plazma tévé, csezd meg! Jó, Főnök, ezt most Jó, csinálja meg. és mit veszel a plazma tévé? Mit csinálsz vele? Plazmát adsz? Vagy mit Nézzük, csinálsz? Mit gyere. csinálsz? Gyere, ezért Plazma 4K-s. Mi a 4K-s? Ne haragudj, mi 4K-s? Mi? Né- Ez üzletbe. Az, hogy hirdesd a zöldségeket. 4K-s, crispy, Full HD LG 200 millió incses tévékkel ide, Az bazd LG meg. az egy szar. Aminek olyan vékony, bazd meg a képernyő, hogy egy légy áthasítja. Érted? Vagy úgy tudod Legyet, nem? Igen. De most, és másra van szükségünk, Balix? Mondd mire. Lopnak. Akkor akadályozz meg, fuss utána, azt üsd olyan, mint a szúnyogot. Nem én vagyok a biztonsági őr, kikérem magamnak. Mert akkor te annyit csinálsz, hogy állsz így a bolt előtt, így szotyizol, ott van a kezedben a szotyi. Lopnak, nem megyek utána. Szotyizol tovább. Menjetek utána, lopnak, bazd meg. Nyom. Kész szotyit, és megkínálja bazd meg a lopót szotyival, érted? Odaadja neki a szotyit állatban, hogy figyelj, gyere már, van még szotyi, gyere, egyél velem szotyit, bazd meg, ha már loptál. Kibagoltattam a seprőt. Ő ne kapjam a fizut. Balix 2, te se fogsz, öcsém, bazd meg. Állsz egy helybe, szotyizol, azt várod a betörőt, hogy visszajöjjön, bazd meg, egy zsák kötek pénz, hogy figyelj már, majd jövök, bazd meg, vagy mi a faszom. Itt hogy hát figyelj, én nem fogok adni neked fizut, de kapjon fizut a Balix. Hát én szotyizok, bazd meg a bolt előtt. Hát figyelj, most loptak minket meg, mint a rohadt élet, de ő szotyizik, bazd meg. Ő szotyizik. Depóban nem szotyizok, mert ott meg kell az érték. Milyen érték? Mi? Azt, hogy megfordulsz úgy összetörött be, mint a magyar árfolyamot, érted? Tudom, elköltetek $900, mert annyi a fizum. Mit akarsz Komolyan. milyen fizetés? Hogy Micsoda? Hogy mit mit van? csinált? Fizetésről beszélsz, azt kiengeded a lopó embert? Plazma tévét cseszítek Plazmát adni kell, nem nézni, öcsém. Plazmát adni kell. Miért cica látod? Hogy mennyibe került ez a tévé? Tudjátok, hogy mennyibe fog kerülni? Annyiba, mint a nyugdíjatnak! Annyi! Hát ez nem sok. Ó, hát hogyne, hát figyelj, azért mondom, annyiba fog kerülni a nyugdíjad, mint a tévé, olyan olcsó lesz, ha most nem dolgozol. Bazd meg, eltöröm itt a széknek a karfáját, bazd meg, öcsém. Ja nem tört el, csak lögykölődik. Itt tényleg már mugli lesz mindenki. Itt a Nimbus 2000-esekkel üldözik egymást, öcsém, úgy, mint Harry, bazd meg Voldemortot. Hogy vettem meg a diótörőt, elegem volt. Ti költitek a pénzt, én nem költetem. Olyan diótörőt veszek, öcsém, hogy a dióidat úgy összetöröm, bazd meg. Balix, mit tettél zöldet? Füvezel? Te itt akarsz bazd meg izét hajtani? Kukacserjét, vagy mi a Mária? Ne! Gyerekek, baszki, dzsungel van itt! Mi a Máriát csináltok? Itt van az Amazonas, bazd meg. Egy ilyen körlámpa kell? Ez olyan, hogy Nem. így lelóg a pofádba. A 400 pofádba, csak. mindjárt más fog a pofádba lógni. Öcsém, nem a lámpa, bazd. Oké, jó. Szökőkutat veszek ide, egy AI De szökőkutat. nem kell Kértek AI szökő. Ökös embert. Gyerekek, az agysejtjeim már egy ilyen kis dominon táncikálnak a WC fölött, és mindjárt elszakadnak úgy, hogy aztán jön egy olyan brérot NPC kioldott blokk. Mi az a NPC kioldott blokk? Főnök, hányszor üssem meg? Vagy patya? Szerintem elszabadult a pokol. Látjátok, hogy mentünk volna repózni, akkor most nem lenne ez. Na, ezt melyik mondta? Jó, azt Már- innen repítem ki, mint Em, macskát várjál. fosni. Bár mondjuk kirepíthetsz a streamről. Repítselek? Kérsz egy Ryanair felszálló jegyet? Ami csak a felszállásra jogosít, azt menet közben kivágnak téged, mint macskát fosni? Meg az állójegyes rohadt teget? Felszállsz Ryanair gépére, pottyanszot. Kipattansz, mondod, hogy hello guys. Amúgy is kitennének menet közben, szóval alszol a repülőgépen, mész, Ryanair, tik-tik-tik, jön egy turbulenciát, tőled két kezed, két lábban, azt megfonasz, kibaszok a repülőgépből, mondván, hogy jaj, bocsánat, kell egy szabad hely. Szerintem villámlat, hogy be Mi? vagyok szívva. Mi? Ott én dobtam le, mint Thor. Jönnek a villámok, így belecsapok a házba, hogy dis. Aj, geci, annyi vágnivaló lesz ebből, hogy már magamat szopatom meg. Hát nem, mert rohadtul engem szivattál meg, és nézd meg, ez meg még írja, hogy ő csinálja. Kérjetek elnézést a barasztól, ő volt a legnormálisabb. Példát kéne venni tőle. Ő És statulja. Igen, Plazma TV Mr. Jó? Oké, Mr. Nagy kalapfejű. Azt figyeljük meg, a statisztikákat, jó? A vásárolt termékek ára 8000, egyéb költségek mínusz 6000. Szóval lehet kalkulálni, hogy mennyi volt baszki az étel, az nagyjából $2000. A maradék szutyok szar Plazma TV, amit plazmaadáshoz kéne használni, az meg elvitt minket úgy mínuszba, mint meg a magyar költségvetést.
Jó, figyeljetek, de én viszont én nyugdíjba vonulok, gyerekek, mert ezt nem bírom, nem bírja a szívem. Minek plazma tévé? Mondjátok már, mi értem van a plazma már tévének? tudjuk. 8 milliárd pixeles tévét árulnak. Na, erre nincs válasz, mi? Hogyan kell szuperköszönetet küldeni? Szuperköszönetet Sehol. úgy, hogy leszel szubot, azt kapsz egy szuperköszönetet tőlem, úgyhogy nyomok egy házraszaltót, azt kirepülök az ablakon, az egy szuperköszönet lesz. Amúgy ebből a streamből ebből top klippek fognak születni. Az kurva isten, hogy olyan híres leszek, hallod? Még a TV2 is engem fog sugározni, érted? Még az összes hírcsatorna is leégett az agyam, geci. Tudjátok, mi a baj, hogy már kiégtél, és még nem is repózunk. Mi? Ez a Azért égtem ki Palix, tudod miért? Elmondom az én nézőszögemet. Streamelek, hallok basz meg 4 embert egyszerre. Ott van a chat, és ezt ennyit hallok, hogy Milyen chat? Nincs is chat. te ott áll egy helybe, porosodik, mint a szekrény teteje. De annyit hallok, hogy valaki ütöget most seprűnyillán, aztán az egyik azt mondja, hogy repózni akarok, mit akarok venni, plazma tévé, virágágyás, csokorrózsa, csokorvirág, bazzeg, érted? És ezt hallom, és akkor aztán azt mondja, és akkor utána azt mondja, fizetést kér. Nem, ahogy tényleg, amúgy annyit hallok, elmondom, hogy mi van. Tehát itt ülök benne a szobámban, a felső szint a háznak üres. Víz hangzik, mint a kurva élet. De még a sötétben megbújó démonok is baszki, már a fülüket fogják meg dörzsölik, mert azt hiszik, hogy meghűlnek és visszamennek inkább a pokol fajzatából, onnan jöttek, visszavásznak a helyükre, mert elviselt. Ha privátba berendelhetlek? De nehogy azt írt, hogy mikor lesz repó. Megeszem az egeremet is, baszki. Úgy, hogy vezeték nélküli. Vagy vezetékes amúgy. Hülye vagyok. Nem baj, lenyelem USB-st. Ez sem megy, hogy milyen egered van. Az baj. Nem, mert már megvezettek itt a itt a hittérítők. Ha hagyjuk, már letérítenek a hitemről. Ma megkérdőjelezem, hogy milyen vallás vagyok. Keresztény, szegény, csóró vagy idegbeteg hülye gyerek.